Kockázatkerülés jellemzi a piacokat az elmúlt napokban, a befektetők a részvénypiacoktól a menedékeszközök felé fordultak. A közel-keleti forrongások, valamint az orosz-ukrán geopolitikai válság is kihat a nyersanyagok piacára. A kőolaj ára meredek emelkedésbe kezdett az iraki és a líbiai fegyveres összecsapásokat követően, amely támogatta az arany és más nemesfémek jegyzését is. A világ vezető jegybankjai továbbra is fenntartják a pénzbőséget, és különféle hagyományos és rendhagyó eszközökkel kívánják elkerülni devizáik felértékelődését. A többletlikviditás, valamint az olaj és az alapvető élelmiszerek drágulása együttesen erősítheti az inflációs nyomást, amivel a nagy központi bankok eddig kevésbé számoltak. Ilyen piaci környezetben felértékelődik az arany menedékeszköz szerepe, a befektetők az infláció kivédésének érdekében vásárolják a nemesfémet. A kínai aranytőzsde forgalma ezen a héten kéthetes csúcsra ért, az amerikai tőzsdén a nettóvételi pozíciók száma május második felében emelkedett. Az arany 4 órás árfolyamát tekintve egy június óta tartó növekvő trend látható. Az 1285-90 dolláros unciánkénti szintekig még van tér az emelkedésre, ugyanis itt találhatók az első komolyabb ellenállási szintek. A május vége óta tartó csökkenő trend áttörése esetén egészen 1292 dollárig erősödhet az árfolyam. Ahhoz viszont, hogy hosszabb távon is optimisták legyünk, szükség van az 1300 dollár feletti zárásokra.